Jó volt, nagyon jó volt a buli. I really liked the concert. It was really cool. And in French it means the concert était vachement bien, c'était très sympa. Nem szoktam koncertekre járni, de kurva jól éreztem magam. Szerintem érdekes volt, igazából egy kis bemelegítésnek jó volt. It was really good. The venue is really, really nice actually. It was really good sound quality. Yeah, it was really good fun. Yeah. I liked it a lot because I love Tung. So we actually came all the way over just to see Los Campesinos. We've seen them 3 times this summer now. Meglepően sokan voltak a tangon. Én imádtam a Los Campesinos, főleg az első albumunkat, így gecimítettem, és aztán hogy sose jönnek erre. És mégis. Nem ismerjük őket, de nagyon királyak voltak. That people are somehow mixed, so there are not only these young people or these old people, it's somehow mixed in between. Ez azért volt nagyon jó, mert korán kezdődött, nem dohányzó volt és nem volt tömeg, tehát le tudtunk jönni a gyerekkel. És a gyereknek hogy tetszett? Nagyon tetszett, végig táncolt. Yeah, it was really good. It's good to see UK bands touring around Europe as well. Tök jó, igen, tök jó, hogy elkezdtünk ebbe az irányba nyitni, tehát nem mindig a mainstream cuccok meghívása, hanem ilyen, hát nem is feltétlenül underground, de olyan zenekarok, amire mondjuk nem feltétlenül megy el 5000 ember. De kurva jó. Persze, hogy tetszett, szóval nagyon sok olyan zenekart hallgatok, amiknek így esélye sincs, hogy eljöjjenek Budapestre. Legtöbbször ki kell utaznunk Bécsbe, meg máshol külföldről lássuk valakit. Igen, az, hogy őszinték voltak, és ez nagyon fontos, hogy őszinték voltak szerintem. Szóval ettől ilyen kis Anglia hangulat lett így Magyarországon. És ez tök jó, hogy ilyen van végre itthon is, nem csak máshol. Ja.